úgy gondoltam, hogy ide, itt megtámaszkodok, mert szeretlek Magyarország, rohadtul szeretem Magyarországot, a fesztiválokat. Múlt héten Vörösbó Fesztiválon voltam, most itt vagyok az Oktoberfesten, és gondoltam, hogy veletek egy kicsit elbeszélgetek, mivel hogy szeretlek benneteket. Szóval ez a sörfesztiválhoz. Hát az van, hogy ide jöttem dolgozni, és egyszerűen beszippantott az egész dolog. Nem tudom, miért elkezdtem fröccsözni. Egy rosszi nagy fröccsöt kérek szépen. Sehol már készül, és hagymacsípős mehet minden? Persze, minden. És te hogy vagy? Egész jó, fröccsözök. Ja? Yeah. Sörfesztivál. És ez mi, amit most iszol? Ez az utolsó. Aztán ez a kamikáze ribizli sör. Mit iszol? Hát természetesen sört. Milyen sört? Gyümisörit. Gyümisörit. Ez mit akar? És Paulánert. És Paulánert. I feel the system bump. Welcome to the new age. To the new age. Welcome to the new age. Ez hanyadik sörfesztivál? Ez már a második sörfesztivál. Hol volt az első sörfesztivál? Ugyanitt. Tévedés. Tehát a kollega azt hiszi, hogy a második sörfesztivál is itt volt. Nem, tévedés. Az első sörfesztivál a Kopaszigáton volt. A második sörfesztivál ugye itt van a Műjégen. Jövőre... Van valakinek egy tüze? Egy tűz van. Állj a falhoz. A legjobb egyébként, amit tudok olyan, ez a Gyert János füstös fűszeres chili sör. Szétmarja a tokád meg a herét. Nagyon chili. Hát tényleg igaz ez a... Összehúzza a tokádat és a herédet. Jövőre hol fogunk találkozni, szerinted? Szerintem a következő sörfesztivál az a Sziget Fesztivál kerületein belül a harmadik napot megkapja, ahogy van. Nem. Nekem az a véleményem, hogy ez a hely, ez tökéletes. Tehát ez nagyon... Ez tökéletes. Ez egy tökéletes hely erre. Azt szeretném, hogyha az a történet kerülne föl az oldalatokra, hogy ez a rendezvény, ez itt meg létrejött lényegében, ez a sörfesztivál. Igen, és tudjuk jól, hogy Németországban van egy Oktoberfest. Ez nagyon nagy dolog, ami itt most létrejött. Ez nekem tetszik, és szeretném, hogyha jövőre még egyszer ennyien lennénk. Utána duplázodna, és igenis, mindig is duplázodna kell, akkor keresünk nagyobb helyet, és csináljunk igenis akkorát, mint München. Legyen Magyarországon egy budapesti Oktober Fesztivál. Egy nagyon-nagyon nagy. Jó? Köszönjük szépen! Az a helyzet, hogy kurva jó itt veletek. Bocs, ezt fütyüljétek ki. Teljesen jó. Dehogy jó. Veszel?